Üdvözöllek! Mindannyian jártunk iskolába, de vajon hányszor gondoltunk bele, hogy egyetlen tanóra valójában egy hihetetlenül komplex, élő rendszer? Ma pontosan ezt fogjuk tenni. Szétszedjük ezt a rendszert, mint egy motort, hogy megnézzük, mitől működik jól, és hát mitől fullad le. Kaptunk tőled egy tudományos szöveget a szakképzés folyamatmodelljéről, tele diagramokkal és elsőre talán ijesztő szakkifejezésekkel. A mai küldetésünk az, hogy lefordítsuk ezt az egészet a valóság nyelvére. Felfedezzük, mi a titkos receptje a hatékony oktatásnak, ami a definíciók és ábrák mögött rejlik. Vágjunk is bele, nézzük meg, mi van a motorháztető alatt. Kezdjük a legelején. Miért kell egyáltalán modellekkel bajlódni az oktatás leírásához? Nem elég annyi, hogy ott a tanár, aki magyaráz, és a diák, aki figyel, vagy épp nem figyel? Ez a tökéletes kiinduló pont, mert a forrásanyag pont erre a látszólagos egyszerűségre cáfol rá. A probléma az, hogy a szakmában rengeteg a fogalmi zűrzavar. Mármint, hogy mindenki mást ért a szavak alatt. Pontosan. Összekeverik a tanulási modellt a tanulási stratégiával, a stílust a módszerrel. Egy jó modell olyan, mint egy térkép a dzsungelben. Segít eligazodni, megmutatja, hogy mi mivel van összefüggésben, és rendet tesz a káoszban. A szöveg emleget különböző pszichológiai irányzatokat is, behavioristák, kognitivisták. Mintha mindenki mást gondolna arról, mi is az a tanulás. Valóban mindenki más szögből nézi. A behavioristákat az érdekli, amit látnak. Megváltozik-e a viselkedés. A kognitivisták meg a fejben zajló folyamatokat, a fekete dobozt kutatják. De a lényeg, amiben szinte mindegyet értenek, az az, hogy a tanulás egy viszonylag tartós változás. Tehát nem csak az, hogy bemagolok valamit a vizsgára. Nem az, amit másnapra elfelejtesz, hanem hogy valami tényleg megváltozik abban, ahogy gondolkodsz, vagy csinálsz valamit. A modellek pedig abban segítenek, hogy ezt az elvont ideát lehozzuk a földre, egy konkrét osztályterem valóságába. Rendben. Akkor nézzük ezt a bizonyos modellt. Hogyan képzeljük el az oktatást, mint egy rendszert? Gondolj rá úgy, mint egy komplex gépezetre. Az egyik oldalon bedobjuk a hozzávalókat, ezek a bemeneti tényezők, a gép közepén zajlik a folyalat, maga a tanítás, a másik oldalon pedig kijön a termék, vagyis a tanulási eredmények. Oké, a hozzávalók. Ez gondolom a diákok tudása, nem? Hogy ki mit tudott, mielőtt beült az órára. Részben igen, de a dolog ennél sokkal összetettebb. A hozzávalók között ott van a teljes környezet, a család, az iskola légköre, sőt az is, hogy a társadalom éppen mit vár el az oktatástól. De ami igazán izgalmas, az az emberi tényező. Vagyis a diákok és a tanárok. Pontosan, itt válik a gépezet élővé. Képzelj el egy osztálytermet, ott ül 30 diák, mindegyik más háttérrel, más képességekkel, más motivációval, más szorongásokkal. Ez 30 teljesen egyedi bemeneti csomag. És a másik oldalon ott áll a tanár. És most jön a lényeg. A tanár nem csak egy tudásautomata, az ő személyisége, a türelme, a kommunikációs képessége, a szakmai tudása. Sőt, még az empátiája és a hivatástudata is ugyanúgy hozzávaló, bemeneti adat. Várj, ez egy hogyan erős állítás. Azt mondod tehát, hogy a rendszer szempontjából egy tanár empátiája ugyanolyan fontos bemeneti tényező, mint egy diák előzetes matek tudása. Abszolút. A modell éppen ezt ismeri el. A tanítás nem csak egy technikai folyamat, hanem mélyen emberi interakció. A tanár személyisége alapjaiban határozza meg, hogy mi történik a gép belsejében. És itt jutunk el a modell legfontosabb lüktető szívéhez, a visszacsatoláshoz. A szöveg ezt szabályozó ágensnek nevezi. Ez elég gépiesen hangzik. Mit csinál ez a szabályozó ágens? A név valóban technikai, de a működése a józanész és a mesteri tanítás eszenciája. Képzeld el a következőt. A tanár célja az, hogy a diákok megértsék a törtéket. Ez a terv. Leadja az anyagot, majd írat egy röpdolgozatot. Ez a mérés, a kimenet ellenőrzése. Az eredmény lesújtó. Az osztály fele megbukott. Na itt lép működésbe a szabályozó ágens. És mit tesz? Egy gyenge rendszerben a tanár legyint és megy tovább az anyaggal. De egy adaptív rendszerben a tanár azt mondja, stop. A terv és a valóság között szakadék van, és beavatkozik. Vagyis csinál valamit másképp. Pontosan. A következő órán nem a tankönyvet veszi elő, hanem mondjuk legószerű színes rudakat, és azokkal modellezik a törtéket. Kipróbál egy másik utat.
A rendszer észlelte a hibát, és azonnal korrigált egy másik módszerrel. Ez az adaptivitás a gyakorlatban. Ez papíron gyönyörűen hangzik, de őszintén mennyire reális elvárni egy tanártól, akinek 30 diákja van és napi 6 órája, hogy mindegyiküknél folyamatosan mérjen, diagnosztizáljon, és személyre szabottan avatkozzon be. Nem omlik össze ettől a rendszer a saját súlya alatt. Ez a modell legnagyobb kihívása a gyakorlatban. Teljesen jogos a kérdés. A forrás is kiemeli, hogy a szabályozás minőségét 2 dolog határozza meg. Az érzékenység, vagyis hogy a tanár észreveszi a problémát, reagál-e már a kisebb eltérésekre is, és a beavatkozási idő. Azaz, hogy milyen gyorsan jön a korrekció. Igen. Nyilvánvaló, hogy egy 30 fős osztályban ez sokkal nehezebb, mint egy magánórán. De a jó tanárok, ők ösztönösen is ezt csinálják. Látják a diákok szemén, hogy valamit nem értenek, feltesznek egy célzott kérdést, másképp magyarázzák el. A modell lényegében ennek az ösztönös mesterségbeli tudásnak ad egy tudományos keretet. Oké, ez a nagy kép, a rendszer elmélete, de őszintén egy kicsit sterilnek hangzik. Hogy néz ki ez a holisztikus adaptív modell egy zajos, krétaporos osztályteremben egy átlagos kedd délelőtt? A forrás második modellje pontosan ide visz minket, a konkrét osztálytermi szituációba. Itt már nem csak egy egyszerű bemenet, folyamat, kimenet ábrát látunk, képzelj el 3 oszlopot. Az első oszlop az adottságok. Itt van minden, amiről beszéltünk, a környezet, a tanterv, a diákok és a tanár egyéni jellemzői. A harmadik oszlop pedig az eredmények, és ez is sokkal árnyaltabb, mint gondolnánk. Vagyis nem csak a dolgozatjegyé számít? Egyáltalán nem. Az csak a kognitív teljesítmény, a tudás. De a modell megkülönböztet időbeli teljesítményt is, milyen gyorsan oldasz meg egy feladatot, motoros teljesítmény mondjuk technikaórán, milyen a kézügyészséged, és ami nagyon fontos, affektív teljesítményt is. Affektív. Ez mit akar? Ez a hozzáállás, a motiváció, a magatartás, sőt az önszabályozó teljesítmény is ide tartozik. Mennyire vagy képes a saját tanulásodat menedzselni. Ezek mind mérhető eredmények, de a legizgalmasabb a középső oszlop, a szabályozók. Ez a rendszer vezérlőpultja. Itt történik a varázslat. Itt történnek a döntések. Ebben az oszlopban van maga a tanítási folyamat, de körülötte olyan tényezők, mint a tanulásra fordított idő, a választott stratégiák és a tanári tanulói döntések. És ami a legfontosabb, innen indulnak ki a visszacsatolási hurkok. A modell 3 ilyet is mutat. 3 visszacsatolás. Az hogy lehetséges? Az első a legnyilvánvalóbb. Az eredmények visszahatnak a tanítási folyamatra. Ha a dolgozat rossz, a tanár stratégiát vált. Ez az, amiről a törtek példájánál beszéltünk. De van egy második hurok is, ami a tanulóra hat vissza. Hogyan? Amikor a diák visszajelzést kap a teljesítményéről és megtanulja, hogyan javíthat rajta, akkor az önszabályozó képessége fejlődik. Megtanul tanulni. És a harmadik, ami talán a legszebb az egészben. A visszacsatolás a tanára is visszahad. A tanár is tanul a helyzetből. Pontosan. A tapasztalatokból, hogy maga is tanul, fejlődnek a kompetenciái, jobb tanárrá válik. Vagyis nem csak a diák tanul, hanem az egész rendszer folyamatosan tanul és adaptálódik. A stratégiák szó újra és újra előkerül. Ez nem csak annyit jelent, hogy a tanár előadást tart, vagy csoportmunkát szervez. Annál sokkal többet. A stratégia egy teljes csomag. Benne van a módszer, a munkaforma, és még az eszköz is, ami szerves egységet alkot. A végső cél pedig az, hogy eljussunk a tisztán tanárközpontú stratégiáktól, ahol a tanár mondja meg a tutit, az önszabályozó tanulási stratégiákig. Amikor már a diák irányít. Igen, ez az a szint, amikor már a diák a saját tanulásának a vezérigazgatója, képes tudatosan irányítani a folyamatot, kiválasztani a számára leghatékonyabb eszközöket. Ezt a képességet hívjuk metatanulásnak. A tanulásról való tanulásnak. És itt jönnek a képbe a tanulási stílusok, amikről annyit hallani. A szöveg rengeteg elméletet felsorol. Vizuális, auditív, és még vagy egy tucat másik. Igen, és ez egy nagyon ingoványos terület. A tanulási stílus lényegében az, hogy te személyesen milyen stratégiákat részesítesz előnyben. Az elmélet szerint ennek ismerete kettős haszonnal jár, te magad tudatosabban tanulsz, a tanár pedig jobban tudja a módszereit hozzád igazítani, növelve a rendszer adaptivitását. Várj egy picit, a szöveg megemlíti, hogy van vagy 60-70 elmélet a tanulási stílusokról.
Ez nem azt jelenti, hogy az egész egy tudományos katyfasz, és senki sem tudja, mi az igazság. Mennyire vehetjük ezeket komolyan? Ez egy teljesen jogos felvetés. Valóban van egy nagy vita a tudományban arról, hogy ezek a stílusok mennyire stabilak, és mennyire befolyásolják a tanulás eredményességét. De a forrásanyag egy nagyon hasznos mankót ad, a rengeteg elméletet 5 fő csoportba sorolja, és ez segít tisztábban látni. Vannak, amik alkati alapokra építenek, ez a közismert vizuális, auditív, mozgásos vonal. Vannak, amik mélyebb kognitív struktúrákra fókuszálnak. Például, hogy valaki globálisan, a nagy képet látva, vagy analitikusan, a részletekből építkezve gondolkodik-e jobban. Hallottam már a Myers-Briggs tesztről is. Az is ide tartozik. Igen, az a harmadik csoport, ami személyiségtípusokra alapozik. A negyedik a rugalmas preferenciáké, mint Kolb híres tanulási ciklusa, ami a konkrét tapasztalattól az elvont elméletalkotásig ível. De ami a legérdekesebb, és talán a legfontosabb, az az 5. csoport. És az mi? Az, ami a tanuláshoz való hozzáállásra fókuszál. 2 fő típust különböztet meg, a mélyreható és a felszínes tanulást. A felszínes tanuló csak át akar menni a vizsgán, gondolom. Pontosan, bemagolja a kulcsszavakat, de nem érti az összefüggéseket. A mélyreható tanuló viszont a megértésre törekszik, kíváncsi, és a tudást be akarja építeni a saját gondolkodási rendszerébe. És ami igazán meglepő ebben a rengeteg elméletben, bár a legtöbben a vizuális vagy auditív stílusokról hallottunk, a kutatások sokkal erősebben igazolják, hogy a hozzáállás a legfontosabb. Komolyan. Igen, vagyis az, hogy valaki a megértés szándékával tanul, sokkal többet számít a végeredményben, mint hogy közben képeket nézegete, vagy a jegyzeteit hallgatja vissza. Erre nem is gondoltam volna. Mindig azt hittem, hogy én egyértelműen vizuális típus vagyok, de ez a mélyreható versus felszíni megközelítés most teljesen más megvilágításba helyezi, ahogy annak idején az egyetemen a vizsgáimra készültem. Volt mindkettőre példa. Ugye? Pontosan a lényeg tehát nem egyetlen helyes stílus megtalálása, hanem a sokféleség felismerése, és annak tudatosítása, hogy a tanulási stratégiánkat és a hozzáállásunkat a feladathoz tudjuk igazítani. Fantasztikus. Akkor foglaljuk össze. Elindultunk a tanuláselméletek néha zavaros világából, és egy konkrét, szinte mérnöki pontosságú modellen keresztül eljutottunk oda, hogy a hatékony oktatás nem egy irányú tudásadás, hanem egy dinamikus, folyamatosan visszacsatoló, önmagát korrigáló rendszer. Egy olyan rendszer, ahol a környezet, a diákok egyénisége, a tanár személyisége és a folyamatos párbeszéd mind-mind kulcsfontosságú. Így van. A modellek legfőbb üzenete az, hogy a siker kulcsa nem egyetlen csodamódszer, hanem egy olyan rendszer felépítése, amely képes folyamatosan mérni, összehasonlítani és rugalmasan igazodni minden egyes tanuló egyéni szükségleteihez. Az adaptivitás, a rendszer intelligens alkalmazkodó képessége a központi fogalom. Zárásként adunk egy gondolatot, amin elmerenghetsz. Ezek a modellek az iskolai tanulásra fókuszálnak. De ma már rengeteget tanulunk egyedül az internetről, legyen ez egy új szoftver használata vagy egy idegen nyelv. Ha a saját iskolán kívüli tanulásodra gondolsz, hogyan tudnád ezt a bemenet szabályozás eredménymodellt alkalmazni? Ki vagy mi tölti be a tanár és a tanterv szerepét, és ami a legfontosabb, te magad hogyan valósítod meg a szabályozó ágenst? Hogyan méred a haladásodat, és milyen beavatkozásokat teszel, amikor elakadsz, hogy a tanulásod valóban hatékony legyen?